Belső kamerás helyett most ez lesz rá. Bátya, ez a biznisz, ez a autóversenyzés. Ez a gyerek, ez is. Lóri mondta nekem, úgy szoktak, hogy otthon van amikor. Oda finom az a pohár, bazd meg. Kijött a bátya. Otthon van. Mi a vonalszámát kibaszni? Nem tudom a vonalszámát. Mindjárt mondom. Mondjad már. Keci, elszakítottam még egy hosszabbító. 0-6. Robi, ne öntsél nekem több italt. 787. 20 centis. 32! 32. Azt a kurva. 818. Az örökös krovaszáromat Keci elszakítottam. Töki, vagy kompresszort adja, vagy egy krovaszárat, amivel meg tudjuk lazítani a kerékagyat, mert nem megy rá az a faszom kulcsa, ami nekem a 30-as kulcs, Keci. Második krovaszárat szakítom el. Nekem semmilyen nincsen. Mert nincsen, nem találok egy kibaszott darabot se. Mert már kettőt elszakítottam. Nem rasni is kell, csak egy kibaszott kurva krovaszár, amit beleteszek a fejbe, hogy meglazítsam, érted? Amire ráteltek egy 20 centis csövet. No, lemehet érte? Zsolti, vegy érte. BX-el. Vagy a Berlingból, mindegy mivel. Már váltót kell cserélni, most pukkant le nekik éjszaka. Verseny már meg... A Skodával, Hallod, 80 rugó vagyunk benne a versenyben, 80 rugó. Hallod? 80 rugóval benne vannak a versenyben, úgyhogy meg kell lépnünk egyesre, hogy ne csak a felét bukják. Gyula! Szomszéd! Mi ez itt a egyes bazzeg? Egyes rajtszámmal benne vannak. Bazzeg! Na, Pád, induljál el! Na, jó van, oké. Egyes a... Pume! Isten vagy, csak valamit adjál, a szerszám. Tesókám. Szeretel engem?